Abban az időben, amikor egyre kevesebb dologban lehettünk biztosak, volt egy valami, amire mindig számíthattunk. A hősseregre. A bolygónk szuperhős csapatára. És a hőseink mindig győztek. Bocs, hogy késtem. Össze kellett szerelnem a szintetikus rádiólokátort. Nagyon remélem, hogy nem csak egy zuhanó műhold. Az egész csapat akcióba lendülhetne. Inkább ne. Óvatosan a kütyüvel. Ugyan már. Mikor nem vagyok az? Soha az életben. Hé, Techno! Mi a helyzet? Ez a napelem itt. Darabokban van. Komolyan? Közeleg valami. Idegen űrhajó lehet. Épp most lőtt ki rám egy energianyalábot. Nem tudják a bolondok, hogy ki vagyok? Nem akarlak sürgetni, de van tipped, hogy kb. Meddig fog tartani, mert kezdek kifogyni. Csak egy gyors selfie az oldalra, ahogy megállítom a... Várjunk csak. Ez nem egy hajó. Egy egész armadát küldött rám. Vicces, ha nem ismernélek, azt mondanám, hogy ilyet a hangod. Csodapasi! Hősbázis vétel, itt Techno! Csodapasit eltalálták! Mégis miben? Alig van magánál! Csodapasi alig van magánál. Készítsd az elkapót! Kifogytam! Ez volt az a nap, amikor elbuktak a hősök. Mindannyian. De a kudarcból új hősök születtek. Furcsa, de az igazán sorsfordító napok mindig szokványosan indulnak. Hisz, nézzetek rám, épp azon töröm a fejem, hogy mit vegyek fel. Mintha egy óra múlva bármit is számítana. Ez azt sugallja, dumcsizzunk. Ez viszont azt, hogy ne szólj hozzám. Prima. Vár a reggeli missz. Hello, apa. Rögtön megyek. Igen, csak sokkoló látványt nyújtott, hogy Csodapasi és Techno ma kora reggel egyszerre hullottak alá az égből. Bizonyára a hőssereg védelmét tesztelték. Kifüggesztettek egy hatalmas védőhálót, és elkapták az ünnepelt hősöket. Hello, kölyök. Jól aludtál? És te? Látom a pólódat. Ne szólj hozzám. Azért jó lenne, ha szereznél pár barátot. Oké, de nem ma. Ó, az a Csodapasi? Az. Csak egy kiképzési gyakorlat, ha úgy adódna a helyzet. De ne adódjon olyan helyzet, ami miatt neked vissza kell menned. Ne aggódj. Noha én vagyok a hőssereg vezetője, ki se lépek a biztonságos irodából. Jó, mert az alkú az alkú. Egyesünk. Majd találkozunk. Légy jó. Hé, mi a baj? Semmi. Én csak szeretlek. Így köszönszelek teljesen átlagos keddi reggelen? Biztos, hogy nincs baj? Én is szeretlek. Bekapcsolták az erőteret, történt valami. Tényleg láttak egy armadát kint az űrben? Következik. Hősbázis, erőcsarnok.
Több mint 100 űrhajót észleltünk. Kit küldjünk fel? Lássuk csak. Villámcsapás és aprító. Nem tudom, az edinborói incidens óta nem jönnek ki egymással. Oké. Akkor menj el. Cápos rác és lávalány. Még házasok? Ez nem két hősös meló. Nézze. Oké. Akkor küldünk 3. Úgy jó? Szerintem ez még csak az előőrs. A jéghegy csúcsa. Mutatom, mivel állunk szemben. Még soha nem volt dolgunk hasonlóval. Ez lehetetlen. Tehát melyik hőst küldjük fel? Az összeset. Hívják az elnököt. Csak is ő engedélyezhet egy teljes létszámú támadást. De még nincs dél. Szerintem még nem kelt fel. Keltse fel! Elnézést, Markus, maga mit keres még itt? Azt mondtam, hogy mindenki megy. Maga is készüljön. Én nem mehetek. Megígértem a lányomnak. Oké, sajnálom. Jól tudja, hogy minden segítségre szükségük lesz. Ideje visszatérnie a csapathoz. Meg kell menteniük a világot. Ezt vegye parancsnak. Igenis. Helyes. Szedd le onnan! Próbálom! Nem tudnál felrepülni, vagy ilyesmi? Nem tudok repülni. Használd a mágnes kezedet! De hát nincs mágnes kezem. Gyorsan, nem bírom már. És a hurrikánfújás? Hurrikánfújás? Olyan nem is létezik. Várj! Hú! Na mi lett? Le tudta szedni? Próbálta, de nincs szuper ereje. De te Marcus Moreno lánya vagy. Tudom, fura. Nem én voltam. A gravitáció. Azért köszi! Szívesen. Igen. Most velünk kell jönnöd. Amit néhány órája még csak csillagászati megfigyelésnek hittek. Szóval hova egy is megyünk? azonosítatlan repülő És miért? objektumnak, ami a Föld légkörén kívül lebegett. Arról most kiderült, hogy sokkal komolyabb probléma. Éppen ezért nagyfokú mozgósításba kezdtek a hadsereg szervezeti Milyen központjában. mozgósítás? A Felhangosítaná, jelenlegi kérem? információk szerint Várjon, az előbb azt mondták űrlények? Apa! Apa, mi ez az egész? Missy, merre vagy? Most hoznak be a központba? Azt hiszem. Jól van. Apa! No para, no para. Én vagyok Miss Granada, a hőssereg programigazgatója. A föld alatti erődítményünkben helyezünk el. Itt a hősök gyermekei biztonságban vannak, amíg a szüleik az ellenséggel küzdenek. Nem hagyhatjuk, hogy bármelyik kötök is fogságba essen. Erre. Tényleg fontos bemennem? Nem illenék közéjük. Nem vagyok idevaló. Mármint én teljesen más vagyok, mint ők. Meg hát apa már nem vesz részt csatában, és miután anya meghalt, apa megígérte, Igen, hát tudod, mit mondanak az ígéretekről. hogy tartsuk be őket, vagy hazug disznók leszünk, és már nem bíznak meg bennünk. Sokat fogsz még akadékoskodni, Miss? Mehetünk? Figyelem! Ő is csatlakozik hozzátok. Megköszönném, ha helyet foglalnál ottni. És csendben folytatnád a tanulást a többi hősgyerkőccel. Gyerekek, köszönöm, hogy szófogadóak vagytok. A szüleitek büszkék lesznek, ha elmondom, hogy ilyen szépen viselkedtek. Így tovább.